A Magyar Önvédelmi Mozgalom felháborítónak és elfogadhatatlannak tartja a posta bezárásokat. A pestújhelyi posta egy gyönyörű, hagyományos, régi berendezésekkel ellátott épület. 1910-ben építették, és közel 40 éve működik postaként a város rész szívében. Amellett, hogy bezárás után fűtetlen épület és tartalma rohamosan romlani fog, az emberek életét is megnehezíti drasztikusan. Így a helyi Magyar Önvédelmi Mozgalom a közelben élőknek segíteni próbál, akinek probléma más postára az eljutás, az keressen engem telefonon, és segítünk neki. A posták bezárása elsődlegesen az idősebb korosztálynak nehezíti meg az eljutást, a nagyobb távolság megtétele számukra okoz problémát, illetve a kisgyermekes családoknak, babakocsival ugyanis nehezebb megtenni a nagyobb távolságokat, de fontos hangsúlyoznunk, hogy a postai alkalmazottak mellett is kiálltunk eddig is, elsődlegesen Lantos Jánossal az élen, aki a Mi Hazánk Mozgalom munkaügyi kabinetjének az elnöke, és a mai nap, amikor 35 postát zárnak be Budapesten, a Mi Hazánk Mozgalom budapesti elnökeként, én is, mi is tiltakozunk az ellen, hogy ezeket a postákat bezárják, és így közösen feladtunk egy tiltakozó levelet. Szolidaritásunkat is szeretnénk kifejezni mind a postai alkalmazottak iránt, mint pedig a kerületi és budapesti lakosok iránt.